És ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk az EU4 végigjátszásunk 9. részénél a Magyar Királysággal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Szerbusz hazafi, szia, Vortexion, hát sziasztok, de jó újra, hogy látlak titeket. Sziasztok! No, lássuk csak, 9. rész, hol tartunk. Bizáncot egész szépen megetettük, ugye lezártuk a nápolyi háborunkat, ami igazából Belencéről szólt. A horvát királysághoz hozzácsatoltuk, visszaszereztük ugye a Dalmát tengerpartot, és ráadásul még Isztriát is megszereztük. Nagyjából ennyi, ahogy látom, amit így mi most mókuskodtunk, és itt van Kandár. Meg az, hogy van egy valakpénzem, meg az, hogy lehet, hogy az Influence ID-jára sokkal de jobban rá kéne kattanni. Szóval lássuk is, hogy akkor mit fogunk a mai részből kihozni. Jó, azzal igazából én nem szeretnék foglalkozni. Velencével meddig van békém? 1536-ig, az úgy rendben van. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Gerg Mátyás, szerbusz, szia, de rég láttalak tégedet is, szia. Szerbusz Sebestyén nagy, de jó, hogy itt vagy te is, sziasztok, üdv az újonnan érkezőknek is, sziasztok. No, mi van még itt? Itt éppen van egy mini lázadás, azzal nem foglalkozunk, és vehetünk el földbirtokokat. Akkor én amondó vagyok, hogy én ezt hoppika meg is teszem. Mert miért ne? Mert megtehetem, mert én vagyok az uralkodó. Én vagyok Habsburg 6. István jelenleg. Szóval. És én nagyon csípem ezeket a dolgokat. Na hát akkor egy kicsit pörgessük is meg a dolgokat. Nagyon jó, ezt így le is vertük. Oké. Na, dánok szeretnének velünk kötni egy királyi házasságot. Jó, 46%-on vagyunk, nagyon jó, földbirtokilag amúgy rendben vagyunk. Jó, hát a többiekkel meg majd javítjuk a kapcsolatot. Na, mi van még itt? Azt mondja, hogy misszionáriusi Strange lehetne, és a heretikeket. Aha, mondjuk ezt azért megadom, mert miért ne? Sziasztok! De jó, hogy itt vagytok, örülök, hogy itt vagytok. Sziasztok, nagyon szépen köszönöm a lájkokat. No, dánoknál hőbörgés van. Protestánsok már a dánok. Na, hogy áll így a valláshelyzet jelenleg? Ezt nem tartottad meg? Ezt így... Ja, várjunk csak. És akkor így, ja igen, meg 2-t állítottam be rá, jó, már a reformáció is terjed. Hát előfordulhat, hogy katolikus fogok jelenleg maradni. Igen, a protestáns vallás az ugye északon nagyon durván betört, tehát azzal úgy nincs különösebb foglalkozni valónk. Mert ugye azt szerettem volna, hogy az egyik center a miénk legyen, de hát na, most értitek, sajnos benéztem, aztán így jobb is a nagyhatalmi törekvések miatt, hogy egyelőre katolikus vagyok amúgy. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Sziasztok. No, akkor lássuk csak, hogy Bizáncnak hova van követelése. Jelenleg Kandárra van egy kevéske, és a törökökre van elég sok. Na, akkor kedves Törökország, mi lenne, hogyha mi beszélgetnénk egyet? Gyenge vagy, mint a harmat, azt látom. És akkor mit tudom én, Kütinnyáért megyünk. Egy Conquest-tel, aztán hagyd szóljon. És akkor amondó vagyok, hogy ti pedig szájgoljatok mindannyian. Ne szórakozzon itt nekem a hadsereg, hanem hagyd szóljon, menjünk, hajladjunk előre. Na, a pénzzel viszont mit kezdjünk? Hála az égnek, jól állunk. Erődök fenn vannak tartva. A hadsereg igazából rendben van. Amire én gondoltam, amire el lehetne verni a lóvét, az a konkrét hadsereg fejlesztése.
Hol vannak az épületek? Itt vannak. Mert ugye alapból a csörcsökre már rákattantam, mondjuk abból már nem is kéne olyan hú de sok. Na jó, mindegy, akkor Királyföldre meg ide is rátesszük. Jó, meg akkor Varasd. Jó, Varasd is kap. Rigómező az még jelenleg nem kap. Szerémség. Szerémség az... az nem. Az nem kell. Viszont... Na lássuk Marketplace. Pozsony, aha. Jó, Marketplace-en még lehet, hogy nem foglalkozunk. Regiment Camp Force Limit. Vagy Local Manpower módosító, plusz 50% barak. Na, az viszont nem egy rossz ötlet, hogy azt szerintem feltuningoljuk, szóval akkor amondó vagyok, hogy ez így hagy szóljon. Mivel még mi az már aktív nekem az egyik küldetésből származó építkezési költségcsökkentő, szóval azt mindenféleképpen úgy gondolkodás nélkül mindenhova pakolom. Oda is rakunk, az biztos. Igazából az is a mi területünk lesz. Oda is rakunk egyet, mert miért ne? Igazából pakolhatunk mindenhova. Jó formán. Oda is mehet. Jó. Meg akkor mit tudom én, oda. Tök jó. Na, 2000 dénát úgy elvertünk, mint akinek kötelező. Taylor, szervusz, szia! Sanci, de rég láttalak téged is, szia! Tudom, hogy tegnap itt voltál amúgy. Sziasztok! És üdv az újonnan érkezőknek is. Hello, sziasztok! De jó, hogy itt vagytok. Na, lássuk csak küldiben, hol állunk. De nem... De én ezt... Ja igen, így van, én ezt már felhasználtam, ugye pont ezért olcsóbb a dolog. És akkor igazából a Diplo Repre még rákattanhatnánk. Annexation Cost, amúgy az nem egy rossz dolog. Aha. Jó, akkor ezt akkor fogjuk elkezdeni használni, amikor már elkezdjük integrálni a horvátokat. Bár mondjuk amúgy lehet, hogy elkezdhetnénk már integrálni őket. Mert ugye most nem tudjuk, mert ugye háborúba vagyunk. Tehát az most jelenleg nem megy, de akkor azokat akkor fogjuk felhasználni mindenféleképpen. Jó, az úgy jó. Jó, hogy van? Dánokkal növelem a kapcsolatot, Kasztíliával meg fölfele. Jó, oké. Na hát akkor pörögjön az idő, hadd szóljon, Crusader effekt. Ugye keresztes hadjárat van, szóval. Hadd szóljon a buli. És így is plusz 9-be vagyunk. Nagyon jó, ezt nagyon szeretem látni. Na gyerünk, kedves hűbéreseim, én nagy lojalistáim. Intézzétek el a törököket, mert nincs kedvem velük foglalkozni, hogy őszinte legyek. Addig viszont, még itt intézzük a maradék Törökországot, és nagyjából majd, hogy nem kiütjük őket a nyerekből. Mert igazából az még ott lehet, utána Kandárnak szerintem neki esünk, sőt, amúgy igazából lehet, hogy Kandárnak neki kéne esni. Kivel vagy? Ó, a memlukokkal vagy! Ó, kellemetlen. Bár mondjuk elvileg a memlukok meg nem hú de erősek, elvileg. Technológiailag le vagyok maradva. Nézzenek oda. Ezt szomorúan látom. Viszont ami nekem jól jönne, az a diplopontoknak a durván növelése. Improve Relations, Spy Network. Szlovákok. Nincs valami diplorepes, vagy valami? Ezt el tudnám küldeni. Hát jó. Jó, vegyük föl őt. És téged nem lehet fejleszteni? Följebb nem. Azt is csak izébe lehet. Mondjátok már DLC-ben, mert ugye DLC nélkül játszok. Balog úr, szervusz, szia. Igen, hasonlít a Hói 4-hez amúgy, igen. Igen, a játékmechanikája az lényegében ugyanaz.
Igen, szóval hasonlít rá, igen. No, nem kórolom azt, mert én azt visszaadom majd Bizáncnak, most én azzal nem szórakozok. Na, mit csináljunk még? Közben mellékesen. Salentóra, ja igen, a nápolyi háború miatt. Jó, Bohém. Nem tudom megszerezni valahogy a Bohém mekre a claimet. Erre biztos, hogy nem. Az sem. Na lássuk. DLC-vel. Vagy de a DLC nélkül. Control Bohemia. Erre mi kéne? Hogy megválasszák őket. Diplorepet kapnának. És akkor igazából el lehetne foglalni, tehát nem Perszán Unióval menne. Aha, jó, akkor ezt már néztem. Jó. Bizáncnak hol tart jelenleg a küldetésfája? Mert igazából a bizánci küldetésfával vonulunk amúgy, szóval dalmátokra. Aha. Aha. Újra live, Nimi. Így van, szia! Üdv újra neked is. És üdv az újonnan érkezőknek is. Hello, sziasztok! Nagyon szépen köszönöm a lájkokat is. Tunézia, ugye megkapják, ugye akkor mennek a claimek. És csak annyira jó lenne látni, hogy hol tart. Mert az oké, hogy tök jó, hogy én így megnézem, és akkor tudunk ezzel haladni, jaj de jó. Ó, közben azért itt generáltak ám. Mindegy, azt is elvesszük már akkor. És akkor utána a membrukoknak meg neki kéne esni. Valószínűleg. Valószínűleg az lesz akkor. Na nem baj. Egyelőre menjenek az építkezések. Nagyon jó, a barakkok meg csörcsök is mindjárt elkészülnek. Nagyon jó. Jó, hát én igazából a hadsereget nem is mozgósítom a pékfülének. Szóval azzal én most nem foglalkozok. A spanyoloknál maradhat igazából a buli. Igen, itt meg majd veled majd később kötök királyi házasságot. Angolok veletek Mizua, még mindig Mária van. És egy 43 éves Henry van. Nem hangzik rosszul, úgy lengyelek. Na, ti már váltottatok közbe. Kár érte. És ugye a dánok akartak volna, de itt is jelenleg. Jó, de itt fölvittem. Mi? Agresszív expansionre kapok 5-öt. Na, nézzenek oda. GK, Tibor! Hát szerbusz, sziasztok! Sziasztok! Vasműves Kenéz, szerbusz, szia! Kötekedjünk az osztrákokkal? Mutatom, hogy mi a helyzet az osztrákokkal. Perszorán Unió with Hungary. Nem kell kötekedni velük, mert az enyémek. Köszönöm szépen, jól vagyok. Ti hogy vagytok? Melegem van, ma mai nap még megnyomom a streameket, aztán bizonytalan az augusztusi hónapban, hogy utána hogy leszek streambe, live-ba. Szóval meglátjuk, hogy alakul majd. Ronkotró, szerbusz, szia! Üdv újra itt. Na és ti hogy vagytok? Tibor, sikerült befejezni a melót tegnap? Sikerült hazajutni, minden szép, minden jó? Nagyon szépen köszönöm Tronkotró a GG-ket. Nagyon rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm. Jó, dánokkal fölfejlesztettük a kapcsolatot. Az viszont maradjon, mert azért még a Dán szövetségre szükségem lehet. És itt vannak az oroszok, akik amúgy elég durván tolják az ipart. Na majd... Hát... nem is tudom. Spanyolokkal kéne valahogy boltolnom. És viszonylag idősek az uralkodóik, mint ahogy Angliában is, tehát amúgy figyelnünk kell rájuk nagyon. Technológia. Azt mindig szeretjük, Production Effect plusz 2%, azt nagyon szeretjük. Jó, még csak imeríti. Jó. Na gyerünk, haladjatok. Hát, így ennyi volt. És a lengyelek is jönnek. Hogy akkor legyünk kedvesek mi velük egy kicsit házasodni.
igazából azért nem akarom, bár mondjuk, de még akár lehetne is. Csak hogy a legitimációm nagyon lemenne. Kéne egy örökös, de ugye itt van Habsburg Helén. Ja, Taylor, miért nem magamnak foglaltam el Konstantinápolyt? Igazából úgy döntöttem, hogy a bizánci birodalmat szerintem ebbe a végigjátszásba elkezdem visszaállítani, és akkor most már elárulom nektek így a játékkampány célját, hogyha már így alakult, mert a horvátokat be fogom annektálni. Itt egy gyönyörű szép magyar királyság lesz, bőven elegendő erővel fogok rendelkezni, hogy Európára ráhatással legyek. Aztán a franciák azok csúnyán erősek, ővelük majd még foglalkozni kell. Jelenleg a Castile-Aragon trónt próbálom majd megszerezni, meg az angol trónt is, ezért nézegetem, hogy elég idősek az uralkodók, hála az égnek, hát ha összejön ebből valami érdekesség. Akár a lengyel-litvánt is, Moszkvára megfigyelek, mert Moszkvába eléggé halandók az uralkodók, szóval hát ha ott is össze tud jönni valami érdekesség. És úgy döntöttem, hogy akkor, hogyha már így alakult és Bizáncot így nagyon szépen megfogtuk, azért adtam oda Konstantinápolyt is, mert az ő küldetéseikkel egy teljes római birodalmi visszaállítási küldetésfája van lényegében, szóval akkor megpróbáljuk ezt a lovat megülni. Boy, szervuszia, Europa Universalis 4 a játéknak a neve. Szóval ezért Konstantinápoly Bizánci. Nem, ezért nyitottam ki a befolyási, az influence ID-ját is, hogy nagyon durván tudjam csökkenteni a libertyüket, és erre még rá is fogok állni. Aztán egy mellékes cél majd, hogyha a reformáció itt lemegy, meg leboxolják itt, hogy a császárságon belül milyen vallás legyen, meg stb. Akkor aztán megpróbáljuk majd egy White Peace-re kihozni, tehát egyelőre, hogy ne legyen ezzel probléma. És még akár még a HR-nek a megszerzése is közrejátszhat. Gyarmatosítani azért nem fogok gyarmatosítani, mert igazából, amit látjátok, amúgy sincs rálátásom, Kastília, Portugália és Anglia már nagyon durván az ádiákba ráfeküdt erre, szóval igazából, hogyha megszerzem az ő trónjukat, akkor onnantól kezdve annak a bevételnek egy nagy része is én hozzám folyik be, tehát igazából nincs úgy érdemben értelme azzal már foglalkoznom. Ugye nem egy gyarmatosító nemzet vagyunk, tény, ami tény. Na, szegény törököknek nagyjából ennyi volt. No, akkor mit kell adnunk Bizáncnak? Nagyjából mindent. Hát én amondó vagyok, hogy itt ezt a teljes területet, kedves Bizánc, ezt itt megkapod. Így. Bizánc és Bizánc. Jó, na és akkor pik, az úgy 45. Aha, és akkor ugye oda meg nem tudok menni, semmilyen úton, módon. Jó, hát akkor legyél kedves warrepet fizetni, legyél kedves nagyon sok pénzt fizetni, és még mindig 80-ba vagyunk. Azzal nem foglalkozunk. Hát itt igazából ilyen dolgokat. Konstantinápolyról mondjál le mondjuk. Meg Galipóról. És itt tök jó dolog. Mit tudom én. Tessék, Tolcuról is mondjál le. Na, hát tök jó. Meddig fog tartani nekünk a 1538-ig? Jó, nem baj, addig tudjuk ütni a memlukokat. Szóval nincs vele probléma. Meg is kötjük akkor ezt a békét. Na, Bizánc egész szépen alakul, hála az égnek. Kopnyik Kevin, szervusz, szia, üdvözöllek téged is itt a Maja Games csatornán. Jó, előző kérdésre visszatérve, ti hogy vagytok? MGK, Tibor, többiek, Mátyás, Sebestyén. Hogy vagytok? Meséljetek egy kicsit, mi újság veletek? Örülök, hogy itt vagytok amúgy. Meg úgy mindenki. Tőlük érdeklődöm. Hogy telik a napotok? Így 40 fokba, 41-2 fokba? Mik a tervek? És összetettük közben ugye a keresztes hadjárati effektet.
Na. Hogy tudnám ezt valahogy kipingeltetni, vagy én nem tudom mit csinálni. Na, értitek? Lehet, hogy ki kéne rúgni. Meg közben akkor a barakokat építeni. Továbbra is. Rúgni. Királyföldre, Varasdra. Oda is. Oda is. Hogy? Úgy. Na, Burgondia, te mit szeretnél? Hát, igazából a burgondokkal lehet. Bár nem feltétlen kell. Ó, egy 30 éves asszony. Ó, öcsém. Nem. Kedves Burgondia, bocsáss meg, de nem. Van egy olyan sanda gyanúm, hogy az úgy nem oké. Na, MGK, jó tervek, jó tervek. Litvánia megtámadja a Krímet Conquest-tel. Na, várjunk csak. Litvánia támadja meg. Elvesztették a P-út. A lengyelek elvesztették a P-út. Restoration Casus Belli. Akkor viszont már a lengyelek nem annyira hú de húk. És a litvánoknak meg ráadásul szövetségük sincsen. Az igen, a lengyelek elvesztették a P-út Litvániával. Az szép. Melyikkel? CK3-mal, Mátyás? Melyikkel játszaná? Na gondolom, hogy akkor már az újabb része. Nem, meg kell szereznem ezt a két területet. Marokkó. De meg csak úgy simán székkel vagy... Aha. Rokkotról, nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, nagyon rendes tőled. Lássuk csak. Mindenféleképpen kezdje szerintem CK3-ba egyrészt egy grófsággal. Tehát mindenféleképpen egy tartományú valamivel. Egy grófsággal. Ajánlom figyelmetbe egy olyan mechanikát, ezt majd én is CK3-ba, hogyha live-olni fogom, akkor valószínűleg én is el fogom játszani. Elvileg már az alapjátékban is lehet változtatni a házat, a személyiséget, az alapvető kezdőjegyeket, ugye a genetikát, meg ilyesmi. Ja igen, tényleg itt van. Ja nem, ez Bohémia. És kezdj valami kis egyszerű grófsággal, és onnan mász föl. Nem tudom, Európában szeretsz játszani, vagy Ázsiában. Mátyás. Aztán mondom tovább. Na közben hagyj pörögjön egy kicsit az idő. Jó, ám meg kell támadnom Kandárt mindenféleképpen. Vagy most békébe vagyunk, de igazából ezt kéne nekem. Ezt kéne föltornáztom nagyon durván. Ügyek rá. 0,0-10%. Következő idea. Itt vannak az újak. Jó, akkor azt mondom, hogy én most erre ráfókuszáltatok. A diplóra. Szóval, merre indulnál? Mátyás. Velence riválisa. Okay. Na jó, addig megtámadjuk Kandárt szerintem. Hát miért nem? Közben az angoloknál mi újság? Még mindig Mária van. Itt még mindig ők vannak. A dánoknál meg ők vannak. Gabel, szervusz, szia! De jó, hogy itt vagy újra. Ha az egyik kereskedődet Pestre rakod begyűjtésre, nem ad több pénzt? Nézzük meg. Mert elvileg ugye itt beszedem a lóvét. Mert ugye ez a mély nem. De ugye, hogyha én valamelyiket szeretném
Akkor mondjuk a ragúzait átrakom ide, akkor most 8-ba vagyok. A ragúzait átrakom ide, tessék. Ahogy látom, nem. Royal Family, mi? Mi van? Legyen ez. Ó, van, várom is én. Memlukokkal pont lejárt a békém. Basszus! És megtámadhattam volna Kándárt úgy, hogy nem jönnek. De jó lett volna. Nem, igazából nem ad több pénzt. Nem, szóval nem ad több pénzt. Jó, és akkor én amondó vagyok, hogy transfereljük ő vele, és akkor szépen küldjük át oda. Jó, nem, sajnos nem, mert ugye ez a mély nem. Tehát itt szedem be alapból a pénzt. Nem, semmi baj. Igazán nincs mit, Gaben, hát kérlek, én köszönöm a tippet. Hopp, ott az új katonai technológia. Jaj, de szeretjük az új katonai technológiákat. Huszárok. És én pedig... Melyik a balansztos? Hát... Pulverint fogok használni. Úgy. Jó. Na, közben Mátyásnak olvasom. Az igen, az komoly, 1600 óra egy CK-ba, CK3-ba. Karaj Gergő, szervusz, szia, üdvözöllek újra itt. Játékmechanikát van benne, a játékmechanikát vágom, Európában már sokat játszottam, talán másfelé. Talán másfelé, jó. Akkor mi lenne, hogyha azt csinálnád, hogy tényleg egy egytartományos grósággal mondjuk Indiába beugrani, az indiai vallással bohóckodni egy jót, és mondjuk az indiai délcsücsökből, ami tengerparti, ugye, tartomány, mint most mit tehát erre gondolok, mondjuk innen indulva, onnan indulnál el szépen felfelé, és mondjuk meghódítva Indiát. És az indiai vallás kihasználva akármit terjeszkedhetnél ide a Kis-Ázsia felé, akár a ruszkik felé, Kínával is lehetne nagyot bohóckodni akár CK3-ba. Szilveszter, szervusz, szia! Örülök, hogy itt vagy, szia! Ezt tudom neked tippnek adni. 1600 órával nem lesz kihívás. Ezt már most látom előre. Több pénzt ad, mert generálhatja a Trade Power, de Pestben igazából nem nagyon van másnak esélye. Hát igen, tény, amit én generálhatná, de hát ja, szóval igen, egyetértek. Hát még ugye mi az már, még a piacok sincsenek fölépítve. Tényleg erről jut eszembe, építkezni kéne. Jó. Közben nagyon figyelem itt a történéseket, mert öregek az uralkodók, és az angol és kasztíliai trónra fája fogom, megmondom őszintén. És most már Kandár tudja hívni a memlukokat. Egy kár érte. De igazából még így csak tök erősek. Amúgy. Na jó van, Kandár, hagyd szóljon. Kedves sűbéri hadsereg, tessék megindulni. Ki fog lázadni? Bizánci noblök. Aha. Akkor mi lenne, hogyha beparkolnék a hadsereggel ide Konstantinápolyra? Így. Jó. Igen, a saját hűbéreseim. Bár mondjuk nem csak feltétlen van, tehát a Lengyelország a szövetségesem, mondjuk lehet, hogy most Litvániához át kéne pártolni. Lengyelország a szövetségesem, Kasztília, Anglia, így van, Anglia és Dánia. Ők a szövetségeseim amúgy. És amúgy Persán Unióban Ausztria,
Kroatia, vazalusom Burgondia és Bizánc. Tehát ezzel az erővel rendelkezem. Tehát igazából már most félig meddig uralom Európát, a franciák egyes egymagukba igen komoly erőt képviselnek, szóval hát ja. Micsoda Albert született. Hogy én ennek mennyire örülök, hát gyönyörű uralkodó vagy, gyönyörű. Köszönöm szépen, sajnos Albert tragikusan a születés után sajnos nem bírta a betegséget. Hát ezt így köszönöm szépen, 50 presztist beáldoztam, nem érdekelt, nekem olyan uralkodó nem kell. Na, és pont Konstantinápolyba lázadtak föl, hát akkor ezt így köszönjük is szépen. Jó, na, hát akkor mi lenne, ha mennénk azt ott bohóckodnánk egy kicsikét. Na lássuk. Hát nem tudok lőni. Na. Hát miért nem tudok ágyúszni? Ez Assault, az Assault nem érdekel engem az ágyúzás érdekelt volna. De hol van az ágyúzás? 9000 ágyú van itt, miért nem lőhetek? Öcsém. Na, István, 2-3-1-e. Hát, jó, legyen. Legyen. Szerginyó, te góly vagy? Ez mit akar? Ezt így nem értem, hogy mire gondolsz. Megfogalmaznád nekem egy kicsit másképp, kérlek. Dánok. Jó. Még nincsen gond. Hát Ankarát elég gyorsan bevettük. Hát akkor... tudom én, menjünk oda. Ezt is egy kicsit intézzük. Ó! A nagy palotát megépíteni. Igazából benne vagyok. Miért is ne? Nagyon jó, nagyon jó. Jó. Egyelőre jók vagyunk. Egyelőre jók vagyunk. Üdv az újonnan érkezőknek is. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Köszönöm a lájkokat. Örülök, hogy itt vagytok. És hogy érdeklődést mutattok a dolog iránt. Nem tudom, Mátyás, jó volt a tipp? Amúgy. Érdekesnek tartod esetleg a tippet? Néztenek oda. A hőbörgés itt kérem szépen alásan. Azért. Úgy. Ó, de... Mit tudok behívni háborúba? A lengyeleket. Az igen. Úgy, azt szeretném föltolni. És kaptam egy manpower módosított plusz 20%-ot. Jó van, jó lesz ez. Na, egy próbát megért. Na, jó van. Jó van, hogyha még nem csatlakoztál a Discordhoz, akkor kérlek csatlakozz majd, Mátyás, és kíváncsi lennék a végigjátszásra, vagy hogy hol tartasz. És ez minden újonnan jövőnek is szól, hogyha tetszik, amit láttok, szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is, YouTube-on természetesen visszatekinthető minden. Várlak titeket a Discordomra is, ahol a csatornáról frissebb infókat, avagy játszópajtásra lehettek. Nagyon szépen köszönöm, hogyha ennyivel is támogattok egy kezdő tartalomgyártót, hogy bekövettek és feliratkoztok. De tényleg, annak örülök, hogy érdeklődést mutattok a dolog iránt. Azt a mindenségit, ez is elég gyorsan átment. Mi van a Memlúk hadsereggel amúgy? Ez többet érdekes amúgy számomra, hogy kicsit gyengélkednek, úgy látom. Ki fog lázadni? Bulgár szeparatisták, akkor viszont én nem mondó vagyok, hogy a hadsereggel hazaugrunk. Na, éves presztízs, ám legyen, van pénz, van mit a tejbe aprítani szóval. 10 pápai befolyás, arrogáns adminisztráció. Aha, jó van. Egyelek meg titeket. Na, ezzel itt mi van? Nem. Inkább azt. Köszönöm szépen.
Állj már meg, játék! De Rigó mezőre még nem építettem church-öt. És na? Ó! 4-3-3-as Habsburg örökös. Az mondjuk tetszik. Na, egy másik is van. 4-3-3-mal. Jó, hát 30-as izéje van, claimje, de nem baj. Na, örülök, hogy itt vagy, Mátyás. Üdvözöllek akkor a Bajagérznél. Így is, meg úgy is. Aha. Ott vannak a bulgár szeparatisták. Jó, őket intézem én. Csükét itt rendbe kapjuk a dolgokat. Nagyon jó. És igazából én hazavonulok a hadsereggel. Mert amúgy teljesen felesleges, ahogy látom. Hoppá! Mégse. Hoppá, hoppá, mégse. Mégse. Jó, az biztos, hogy ezt megkapja Bizánc. Az is biztos, hogy ezt megkapja Bizánc. Na, mire van még neked követelésed? Erre a kettőre ennyi? Ennyi. Na jó, figyelj, Kándár. Ezt kérem, ezt kérem. Nem is, memlukokkal először. Kérem ezt. Egy kis lóit. Na tessék, meddig fog tartani? 1533-ig. Az nem vész. Akkor én ezt szerintem megkötöm a memlukokkal, mert miért ne? Úgy, köszi szépen. Bizánc azt ott visszakapta. Jó. Kávé, boom! Azt a mindenségit. Jó, Mátyás, majd kérlek majd küld be DC-re, hogy a Discordra, hogy majd hogy haladsz. Várom szeretettel, és mindenkitől is várom amúgy, tehát hogy nyugodtan pörgessétek, én nagyon kíváncsi vagyok mindenkinek a taktikáira, a játékaira, nyugodtan beszélgessünk róla, nyugodtan keressetek akár privátban is, tehát amint tudok válaszolok, tényleg, én nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit, hogy és miért szoktatok csinálni. Ott van egy újabb lázadás, nézzenek oda, most azzal én most jelenleg nem tudok mit kezdeni. Na, közben Kandárra lett-e nagyobb igénye? Nem lett nagyobb igénye sajnos. De attól függetlenül mi csinálhatjuk azt, hogy hát mondjuk lehet, hogy csak akkor elkérjük ezt. Mi? Dehogy adunk a törököknek, hagyjál. Ezt itt. Mondjuk kérnék warrepet, egy valapénzt, amit elbűsz. És ez meddig tartana? 1536-ig. Akkor lehet, hogy igazából most már bele kéne húznom, egy kicsit jobban. 1539. És akkor így idáig. 1542. De akkor etessük Bizáncot. Engem nem érdekel, én etetem Bizáncot, kész. Úgy vagyok vele. Jó, ezt is megkapja. Ezt is megkapja. És ezt is megkapja. Na és akkor lássuk most. Puk, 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 puk. 99. Elfogadja. Aggressive expansion, koalícióba. Most már akarnak lépni egy páran, nem érdekel. Puff, hagyd szóljon. Na, szépen etetjük Bizáncot. Nagyon jó. Igen, háborúba voltam, most kötöttem békét. Ebbe a szent minutumba. És Bizáncot etetem továbbra is. Közben össze lehet hívni az országgyűlést. És manufaktúrát építsék békésbe. Nyitrán legyen a Manpower 9, nem butaság. Vagy egy workshopot Pestre. A workshop azt tetszik. Egy workshopot Pestre. Ez nem az.
Tessék. Nincs riválisom, nézzenek oda. Természetesen Velence lesz a másik riválisom. Úgy. Teljesen jó. Oké. Jó, manpower-öm töltődik fölfele. Nagyon jó. Ebből eredőleg barakkot tudok-e még valahol fölhúzni? Igen. És tudok egy churchet fölhúzni? Még tudok. De ezek már nem olyan hú de húk. Szóval akkor lehet, hogy azt most már kihagyom. Viszont a workshopok amúgy nem rosszak. És akkor stepesbe azt mondja, hogy plusz 0,20. Wow. Akkor azt úgy megépítjük. Force limit módosító. Igen. 6. Nyitra. Maros. Wow. Hát akkor oda is. Oda is, oda is. Hogy? Kicsit építkezünk, fejlesszük így az országot. Igen, vazallusok a horvátok, igen, igen, igen. Persze unióban vannak. Álljon meg, intézkedjünk. Jó, azt majd ti ott otthon elintézitek. Ó, meghalt a vezetőnk. Na, itt viszont szájzolunk. Nisszába lázadás tört ki. Akkor azt előbb intézzük. Jó, az megvan. Ezt itt gyorsan elfoglaljuk. Oké. És akkor megyünk, itt rendet teszünk. Látom, ez itt így nem megy nekik. Melyik az? Ez az. Na lássuk. Akkor maga az uralkodó. 3-3-3-2. Az igen. Jaj, de szép. Litvánok Genovának neki mentek Conquest-tel. Nem meglepő. Úgy egy kicsit rendezzük itt a lázadási dolgokat. Hüff-puff csicsad. Elutasítják a protestantizmust. Jó, itt bőven előrébb vagyunk, akkor rányomunk ide az ármi tradícióra is. Jó, azzal most nem foglalkozunk. Jó, Grand Company-nak meg nincsen. Hát jó, hát majd lesz. Az nem érdekel, de az 50 administratív pont az mindig nagyon jól jön. Na, gyerünk haza. Na, rendbe vágtuk itt egy kicsit az országot. Kedves Velence, veled mi újság? Hát Nápolyt használtam ki a velencei háborúra. Szóval azt azért használtam. Közben lesem, hogy mi újság van. Jó, rendben. De majd Nápollyal is van tervem mindenféleképpen. Na viszont, kedves horvátok, toljuk föl a kapcsolatot. Öcsém. Akkor menjünk, aztán intézzük ezt is. Na, defensive planner lett. Nagyon jó. Hopp, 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 hopp. Ott a következő idea group. Megvan a 10. szint. Na most mi van? Van kint nekem mi az, diplomáciai és katonai, akkor elvileg nem választhatom ezt. Ja, de választhatom. Ja, jó, oké. Na lássuk, mi lenne, hogyha. Humanista, az igazából nem érdekel. Reform, Prestige, Diplorep, se rossz dolog, amúgy. Vallás se lenne rossz. Hol tart a vallás? Hát azért halad. Reformáció durván halad.
azért itt erre terjed. De egyelőre még úgy nincs különösebb gond vele. Velencével van-e terv? Velencét azt mindenféleképpen megütjük. Csak ugye itt a franciákkal vannak ők szövetségben, mert elfelejtettem. Ó, Nagy-Britannia közben létrejött. Elfelejtettem, hogy Franciaország az szövetségese, és az előző háborúban nem követeltem el azt, hogy megszüntessék. Na, Nagy-Britannia közben létrejött. Aha, meddig vagyunk velük békében? 1536-ig. Igazából van időnk felkészülni a háborúra. Az lenne jó, hogyha lehet, hogy nem kéne zavarni a zsoldos hadsereget. És azt mondani, hogy akkor inkább ráfeküdnék a... De nem kell az a zsoldos sereg. Csak az a baj, hogy a zsoldos seregből kéne, hogy mondjuk valami komolyabb. Na, ott például ez. Na, ez például tetszik. 48 000. Ja. Ja, nem. Ez van most nálam. És akkor őt lehetne fölvenni. 500 pénz. Akkor azzal az 500 pénzzel akkor fölvesztem majd azt az új zsoldos sereget. Csinálok majd a nápolyiakkal. Csinálok. Jó, hogy válaszoltam rá? Ja, válaszoltam már rá. Majd ők is terve vannak. Meg kell hódítanom majd Nápolyt is mindenféleképpen. Na, veletek föl kell tolnom a dolgot. Maxtra. Szinóp és Galatia. Öcsém, ortodox lázadók. Bizánc, intézd már az ég szerelmére. És miért nem tudod intézni? 12 000 fő. Jó, figyelj, te most itt maradsz. És akkor én szépen a zsoldos sereget most leküldöm rendfenntartónak, mert... Jó, és közben lekapcsolom az erődöket is. Abból is addig is több pénz van. Igen, trade effect. Na, ez jó. Ó! Kösz a lóvét. Akkor... 48 000. 48 000. Mehet oda. Úgy. Nagyon jó. István urankat. Ezt most így itt hagyjuk. Szépen te ott leszel. Sőt, nem is leszel ott, hanem azt mondom, hogy szerbusz. Az uralkodó itt van. És ez a hadsereg oda csatlakozik. Úgy, köszönöm szépen. Mennyit bír el? Hoppá. Nem bírja el. Pozsony nem. Jó, akkor... Zutli-butli vágyba. Úgy. Na, mindjárt jobb. Mindjárt jobb a helyzet. Hála az égnek. Na, ez itt szépen menjen fölfele 200-ig. És akkor rendben vagyunk. Jó, Bizánccal nagyon jóban vagyunk. Az osztrákokkal viszont becsökkent a kapcsolatunk. Így viszont Dániától hívom haza. És... kezdem el a kapcsolatokat javítani. Igen. 40 éves, nagyon jó. Dánok, jó. Még nem történt semmi érdemi. Skótoknál, igen. Na, itt mi újság van? Ezt nem. Igazából... ezt még lehet is. És ez mi? Biztos, hogy kattanjak rá papával való kapcsolatokra. Hát papa nem sokáig leszel. És legalábbis bízom benne. Jó, az lejjebb megy. Jó, az meg fel van töltve. Mekkora a hadseregem? Ó, pont kimaxoltam. Jó, király. Oké. Jó, hát akkor jelenleg akkor jó vagyok.
Jelenleg akkor jó vagyok, fizetik szépen a pénzt is. Jó, és akkor az osztrákokkal meg a horvátokkal növelni kell a kapcsolatot mindenféleképpen, és akkor elkezdem az integrálását a horvátoknak szépen befele. Mi legyen a harmadik diánk? Közben ezzel nem foglalkoztam. Manpower. És nem supply. Igazából amúgy a tömeghadsereg se lenne rossz. Sőt, semmiféleképpen nem lenne rossz. Diplomata. De az a baj, hogy már egy van. Na mit gondoltok szerintetek? Üdv az újonnan jövőknek is, hello, sziasztok! Üdv itt a Maja Games-nél. Na mit gondoltok szerintetek, mi legyen a következő idea? Elgondolkodtam a tömeghadseregen, de ugye már alapból van már egy arisztokratakin, hogy ugye a lovasságot durván növeljem. Én mindig a minőségit szoktam szeretni nagyon, de ugye a manpower probléma miatt, bár mondjuk azért most már a magyarokkal majd 50 ezres manpowerünk van, azért az úgy nem rossz, hogy a barakokat fölépítettem. Ez nem feltétlen rossz. Hódítás szempontjából lehetne még az agresszív expansion. Egy érdekes dolog, Psych Ability, az se rossz. Amúgy is hódítgatóbb, bár mondjuk amúgy Recon questekkel megyek folyamatosan. Látjátok, most megkapták ide a bizánciak. A Lencit kéne nyakon vágni nagyon. És ugye itt ezével vagyok, a franciákkal vagyok nagyon bajba. Amúgy a franciáknak is 47 ezres manpowerjük van. Na mit gondoltok, szerintetek mi legyen a következő idea? Most már megnézem, hogy állnak a franciák. Totálra érdekel engem. Elvileg amúgy erősebb vagyok. Elvileg. De viszont a manpower az meg a lengyeleknek nagyon durva. A lengyelek meg a szövetségeseim. Szóval még az is egy érdekes sztori lehet majd. Most be a 72 akkor úgy nem rossz. Egyerek meg titeket. Ritek, Mizu, még mindig Henrik van. Meg még mindig a trash drámák vannak. Na mi legyen? Szerintetek mi legyen? Hello, sziasztok, újonnan jövök. Mit gondoltok? Melyik idea lenne szerintetek? Most jelenleg. Valahogy én a diplomácia felé hajlok amúgy. Mert mondjuk meg adminisztratívom nincsen. Akkor akár lehetne a vallás is. Hát ez az adminisztratívval. Amúgy nem rossz ez se. Government Capacity módosító. Mondjuk amúgy ez se rossz, mert akkor mondjuk kultúrákat is tudnánk olcsón változtatni. A struktúra. Global Prosperity Group. Mondjuk az infrastruktúra se rossz. Lehet, hogy adok egy terjeszkedésre kéne szerintem. Mondja Mátyás. Tehát az espionage-re. Erre gondolsz akkor, ugye? Az espionage-re. Az a terjeszkedő, ha jól emlékszem, tudomásom szerint, meg így a leírások alapján. Hát lássuk csak. Rate Power About Movement Speed. A developer még annyira nem. Construction Cost igen. Port Maintenance. Construction Time.
A lengyeleket így is úgy is meg kell, hogy üssem. Tehát egy idő után meg kell szakítanom velük a mi az már a szövetséget, meg mindent. És így, hogy elvesztették a litván trónt, így igazából még inkább gyengébbek, mint amire én számoltam. És hogyha már itt a Balkánon elkezdek hódítgatni, az már erre se fog nagyon tetszeni. Az biztos. A baj, meg itt nem tudok ütni senkit, ki kell várnom itt a dolgokat. Mondjuk amúgy is bizére fókuszáltam rá. Duration, az engem most nem érdekel. Meg amúgy is pontot fog vinni most majd az integrálás. Jó. Jó. Espionage. Jó lesz az. Jó lesz az. A Deep Relation-t meg majd. Most a horvátokkal föltoljuk 190-ig, Lose 5 Prestige. Nagyon örülök neki. És a királyné elment. Kár érte. Hát akkor... De már van örökösöm. Szóval igazából nekem már nem kell most jelenleg. Bár mondjuk de. Jó, spanyoloktól most hazajönnek. Konstantinápolyba lázadás van. Na, Mária. Burgondi, Habsburg, Mária. Az új feleség. Ó, veszítsünk 10 presztist. Zetába lázadás van. Ha nézzenek oda. És Ártába is. Nézzenek oda. Te mész oda. Úgy. Na gyerünk. Csicsat, pif, puf, bim, bum. Köszöntem szépen. Úgy. Na. Ez itt elintézve. Te megmész oda. Na. Most már nyugi van? Nem, nincs nyugi. Jó, akkor a zsoldos sereggel megyünk, intézkedünk. Jó, 200-on vagyunk. Jó, én a horvátokat elkezdem beintegrálni. 1543-ra elvileg meg is van. Úgyhogy ennyi bónuszom van összesen. Diplo Annex. Aha. Igen. Aha. Mindegy, azért erre rányomunk egyet. Biztos, ami biztos. Jó, és akkor most... Hát ugyanúgy. Jó, elkezdjük az integrálását. A horvátoknak. Úgy döntöttem. És akkor még mindig marad 5 pontunk. Jó, király. Király. Úgy, azt ott intézzük. Nagyon jó, köszönöm szépen. Konstantinápolyba fog akkor ücsörögni. És akkor Bizáncnak visszaadjuk Ártát, úgy döntöttem, már hogyha vissza tudja tőlünk venni. Nem tudja visszavenni. Mi baja van Bizáncnak? Adósságban van? Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. De 114-es adósságban van Bizánc, az korrekt. Jó, hát akkor azt úgy most úgy hanyagoljuk. Na, mi van? Befolyás. Legyen.
Hogy állunk? 51%, maximum abszolutizmus és reform progressre már kapunk 20%-ot. Ugye 51%-ban állunk. Nagyon jó. Szerbusz Pazdan! Szerbusz, szia! Üdv itt a Maja Games csatornán, és üdv az újonnan érkezőknek is, sziasztok! Már csak azt kéne megtudnom, hogy mit írtál. Fordítást szeretném megtekinteni. Ó, hogy nem jugoszláv, ez horvát, meg magyar. Na várjatok, mert most elcsúszott a csetem. Ice Dragon 633, de örülök, hogy itt vagy te, és üdvözöllek itt a Maja Games csatornán, szia! Ez a Europa Universalis 4, de igen, nagyon sokan a Hoi 4-hez hasonlítják amúgy. Tehát a sakkbábú mechanika ugye az ugyanaz, mint a Hoi 4-ben, annyi, hogy itt egy külön mana rendszert használ a játék, ami adminisztratív, diplomáciai és katonai pontokból működik igazából a technológia, területi fejlesztések, stb. EU4. EU4. Cold User. EU4. De a Hoi 4 is amúgy egy tök magánjáték. Civil War Kandárba. Mit akarnak a litvánok? Már a pápával harcolnak, hogy tényleg. Jaj, hagyjatok már. Dánok, mit szeretnétek? Még nem. Britek. Még mindig. És ott is még mindig. Jó. Egyelőre ezt fenntartjuk. Horvátokkal föllőjük a kapcsolatot, az biztos, meg az osztrákokkal is. Burgondiával jelenleg rendben vagyunk. Na jó van, akkor jó van. Ó, diplomáciai repet, mindjárt kaptam egyet. Minuszt. Hogy egyelek meg, de jó, 6. István, de jó diplomata vagy. Áj. Jó, akkor a következőt fogjuk csinálni. Elzavarjuk. Téged is kirúglak. Hát ha kapok valami érdemi emberkét. Na lássuk. Aj, de jó! Ott a diplorepes. Köszöntem. És diplomáciai repet is ad. Nagyon jó. Jó, kibalanszoltuk. De jó, kibalanszoltuk. Azaz, Igen, Hungary. Cold User. Jó. Na jó van, hölgyek, urak. Amondó vagyok, hogy még ezt leszummoljuk. Tehát összehívjuk az országgyűlést. Raska legyen katolikus, felejtsd el. Cili legyen a subjectem. Minek? Hagyjuk. Ez mi? 5% alatt legyen az infláció. Hol tart nekem az infláció? Csak 14%. Na, svész. Azért az csúnya. Hogy is tudjuk ezt csökkenteni? Ugye az aranyból ered, amúgy a dolognak a nagyja. Ugye korrupcióban, igen, azt értem. Itt van. Itt van. Pontért tudjuk csökkenteni az inflációt, és akkor azt mondja, hogy 5% alatt legyen. Jó, én ebben benne vagyok. Igen. Én ebben benne vagyok. Na majd még egyet. Van, jó lesz az. Mi az, ki az? Majd mindjárt megoldódik, ne aggódjál, mindjárt megoldódik. Dezső, szervusz, szia! De jó, hogy itt vagy újra. Hát nem tudom, Dezső, megmondom őszintén. Blake, szervusz, szia! Üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Nem baj, most megoldjuk az inflációt. Meg Crusader Kings, csak
kivetették a Game Pass-ból. Ice Dragon írja. Ó, kivetették a Game Pass-ból. A zsivány mindenüket. Az Age of is nagyon jó játék, én az 1-2-vel rengeteget játszottam 10 évvel ezelőtt, a Crusader Kings-vel a 2-vel nagyon sokat játszottam, a 3-mal is amúgy már boldogulok. Hódításban terv mindenféleképpen Bizánc etetése az elsődleges cél amúgy. Velencét fogjuk megütni, azt mindenféleképpen, mert ezt itt meg kell szüntetni, tehát ez itt Velencének nem lehet, esélytelen. És haladunk igazából, pont hogy elmondtam ebbe a részbe, szerintem megcélozzuk a római birodalom helyreállítását. Ha már így alakult, Bizánc ennyire itt a kezem ügyébe van, akkor megpróbálom a játék végéig a római birodalom helyreállítását megcsinálni. Szóval igazából, hogyha meg így nézzük, akkor meg Európa lesz a hódítás célja. Igen, Barnabás Bóka, szerbusz, szia. Bizánc a vazallusom, így van. Így van. Amúgy igen, kérhetek a pápától, így van, Zakalve, nagyon szépen köszönöm a tippet, és üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Kérhetek, jelenleg nincs elég pontom rá. Hol is van? Itt van. Diplo Annexation Cost. Igen, hogyha fel tudnám tolni 50-re, akkor az itt tök jó lenne. Mert ott lett volna még az Annex Cost. Na de nem baj. Nem baj, 50 pont. Mennyivel ketyek főfele? Egyáltalán megy főfele? Évente 2-vel megy. Jó van, hát akkor még egy darabig gyűjtögethetem. Hát figyelj Szilveszter, nagyon szívesen kipróbálnám, de nekem az Age of History nincs meg. Milyen évszámot írunk? 1532. október 1-ben járunk Ice Dragon. Meg hány rész van, ebből meg hány perc van? Kérdezi Dezső. Ebből már nem sok van, mert ezt a részt mindjárt lezárom. 8 rész készült el jelenleg, holnap fog majd megjelenni az 5. rész. Aztán majd Discordon meg mindenféleképpen megírom, hogy lesznek a megjelenések. Visszatérve kérdésed, de nem tudom, hogy zajlik majd az augusztus, mert rengeteg melóm lesz, nyaralni is megyek, szóval nem tudom, hogy mikor fogok ráérni. Előfordulhat, hogy a mai napon kívül még esetleg 1 vagy 2 nap alkalommal leszek még augusztusban, de nem látok rá sok esélyt, tehát valószínűleg szeptemberben, után beindul újra az iskolaszezon, meg ilyesmi, akkor heti szinten, hogyha úgy alakulnak a beosztások, akkor utána újra visszatérek az eredeti állapotba. Hát igen, sajnos Dezső, igen, de mindenféleképpen játszunk, mindenféleképpen, az nincs elfelejtve. Na, közben olvasom skacok a chatet, várjatok. Nem tervezem integrálni Bizáncot, Barnabás, mert pont az a lényeg, hogy Bizáncot használom fel arra, hogy haladjak a római birodalom visszaállítására. Szilveszternek válaszoltam. Mert ha igen, ne eltes túl, mert nem fogod tudni beolvasztani. Igen, jogos. Jogos, lehet, hogy egy idő után nem Bizáncot fogom már használni, hanem itt én majd csinálok egy kis memlukot, vagy mit tudom én, egy Tunéziát, tehát hogy majd földarabolom, mit tudom én, tehát a tervem az lényegében, hogy nagyjából Bizánccal meg lesz itt ez a terület, nagyjából idáig, mert ha jól emlékszem, még itt ez is kell, azt hiszem, a római birodalom megalapításához, és erre elvileg már nincs is claim, ha jól emlékszem. És akkor utána itt szépen elkezdek itt ilyen kisebb vazallusokat is létrehozni, akkor itt lesz itt 1, hát 2 mondjuk. Igazából, hogyha Kastília Aragon meg lenne már, az is egy nagy erőny lenne, a brit trón megvan, tehát hogy ha meg lenne, szóval, ja. Hát most így alakult, hogy akkor így Bizánc itt kézre esett most, mondom, akkor megpróbálkozunk ezzel, meg ugye a Horvát Királyságot most beolvasztjuk, tehát azt integráljuk mindenféleképpen. Elvileg igen. Mert ha igen, eltes túl, mert nem fogod tudni. Ja igen, Barnabás. Igen, válaszoltam. Hát, nem hiszem, hogy gyarmatosítani fogok. Nem hiszem. Én most arra törekszem, megmondom őszintén, hogy a brit és a kasztil trónt megszerezzem. Igazából mielőtt gyarmatosítsanak nyugodtan, az abból befolyó
pénznek egy része úgyis én hozzám fog befolyni, tehát bár mondjuk Perszalán Unióval nem, mert ugye látszik is, hogy Perszalán Unióban egy deka pénzt nem fizetnek, szóval nem tudom. Nem tudom. Most már az ugródeszka megszűnt, Írország ugye be van anektálva. Nem tudom, meglátjuk. Meglátjuk még. Hát egyelőre a litvánok nagyok lettek, vagy akkoriban is így néztek ki. A litvánok nagyjából így néztek ki ekkoriban, így az 1500-as években. A Lengyel-Litván Unióval ment a 17. századig egy választó fejedelemség a lengyel trónon, amit folyamatosan a Jagelló dinasztia nyert meg. A 17. századra lettek amúgy nagyhatalom, tehát Európa szinten is katonai nagyhatalom volt a Lengyel-Litván Unió, és ugye ők hozták létre az Egyesült Nemzeteket, tehát a Commonwealth-et, vagy micsodát, ha jól emlékszem, mert azt hiszem a Jagellók megtörték végül a nemességnek a hatalmát, hogy ne választófejedelemség legyen, ha a történelmemre jól emlékszem, mert azért már kopnak az emlékeim, nem most volt, hogy tanultam a törit. Szóval igen. Persze a játékban most ez itt változhat, most mint egy Moszkva nekik megy, azt itt legyalázzák itt a felét, meg stb. Tehát, hogy lát, a lengyelek is például itt az életbe történelmileg ide a Balkánra nem jutottak be, a moldovai hercegséggel, tehát a moldáviai hercegséggel azzal kokettáltak, de ugye most már ők is anektálva vannak itt jelenleg, tehát azért már sok minden változott már most, hát Bizánc létezik, na hát most miről beszélünk? Na, akkor jól emlékszem, jó van akkor. Köszönöm szépen, Barnabás. Köszönöm. Na, akkor még annyira talán nem kopnak az emlékek. Claim Throne és háború vagy máshogyan. Ne haragudjatok, meg kell, hogy tehát így ki kell eszképeljek, hogy át tudjak menni a chatre, a TikTok felületre, mert amúgy meg szalad a játék össze-vissza. Tehát így muszáj vagyok ezt így csinálni. Tibor, mit dolgozom? Hát ezt most így élőben nem mondom el, de a kíváncsi vagy nagyon szívesen privátban elmondom. Aki meg tudja, az meg nem mondja el, mert nem kötöm az orrát. Ennyi. Mármint a nagyvilágnak nem kötöm az orrára, de nagyon szívesen beszélgetek bárkivel, bármiről, privátba. Ne haragudj, Tibor, remélem megérted. Töri-orientált voltam. De tényleg nagyon szívesen elmondom, Tibor, neked is, vagy bárkinek is, hogyha kérdez, csak így élő adásban, ami megy a YouTube-ra is, azt így nem feltétlenül szeretnék azért minden életpontomat felvállalni. Igen, Dezső, töri-orientált voltam mindenféleképpen. Igen, nagyon szerettem. Földrajztöri testnevelés, ez a három, amit imádtam. Csak egy rolleres srác, szervusz, szia, de rég láttalak tégedet is. Viktor, szervusz, köszöntelek tégedet is. Benjo, Dávid Bakos, Dávid Bakos, emlékszem a nevedre, szerintem te még a Victoria 3 játszásomban is talán bebelestél. És ott voltál. Szervusz, szia. Most már kezdenek a nevek összekuszálódni. Na lássuk, álljatok, nézem a csetet. Itt van az egér. Itt van, csak nézem a csetet. Claim Throne-nal, az a baj, Claim Throne, visszatérve Claim Throne. Tehát claimelni ugye az EU4-ben úgy lehet, hogy először is saját dinasztiád legyen az adott országnak a trónján. Tehát én Habsburg vagyok, tehát akkor Kasztíliába, akárhova, stb. Habsburgot kéne ültetni. Mivel nincs DLC-m, tehát ugye nekem nincs meg DLC-sen a játék, mert ott már több mechanika van, ami ezzel lehet még bohóckodni pluszba. Így igazából a jó szerencsére vagyok bízva, a diplomáciai reputationre, hogy minél magasabban tartsam, jó kapcsolatot tartsak fönn, és lehetőleg megfogni egy olyan pillanatot, mikor egy uralkodóváltáson 67 éves Mária, első Mária, Tudor Mária, 43 éves Henrik, és ha esetleg úgy kezd, hogy nincs trónörököse, azért ekkoriban azért 67 évet megélni az rekordnak számított, szóval azért ilyen 40-50 éves korokban azért legkésőbb azért hullani szoktak az emberek, merő egyszerűséggel a betegségek és minden egyéb más dolog iránt. Szóval, de azért a játék nem feltétlen kedvez most éppen nekem. Tehát így lehet, és akkor, hogyha mondjuk most például tételezzük, hogy maradjunk a briteknél, Mária elmegy, Henry átveszi a helyét. Nincs örököse.
43 éves. Eltelik mit 3 év, én királyi házasságot kötök velük, onnantól kezdve a jó kapcsolat, a diplomácia, reputation, ez számít igazából abba, hogy nagyjából melyik ház fog akkor utána a trónra kerülni, hogyha Henry mi az már örökös nélkül meghal. Ha ez bekövetkezik, és az én családomat választják, akkor egy Habsburg kerül trónra. Mit tudom én, az 18-20 éves lesz, és ott örökös nélkül már lehet claimelni a trónt, de akkor háborúval neki lehet menni. Aztán itt jön be az, hogy a két család, tehát hogy mondjuk a briteknél és a magyaroknál Habsburgban, az egyik meghal örökös nélkül, királyi házasságban, és akkor personál unióba lehet keveredni. Nem Iron Man game, sima. Sima, nem Iron Man, nem szeretem az Iron Man-t, a Victoria 3 végigjátszásomban beleszaladtam, hogy jött egy frissítést, és hazavágta a 3 órás anyagomat, mentésemet, és kezdtem előről a múlt hétről. Szóval nem, Iron Man semmiféleképpen nem, mert hazavágja a mentésemet, azt akkor a streamemnek annyi. No. Moszkvai fejedelemség most ebben a játékban lett akkora, vagy alapon is ilyen nagy? Nem, ebben a játékban lett ekkora már a moszkvai fejedelemség. Ugye a moszkvai fejedelemség innen indul, ugye a novgorodi hercegségből, a novgorodi fejedelemségből, ugye a kereskedelmi fejedelemségből, ami itt van amúgy, és ugye azért is lesz, na mindegy, várjatok, tehát a novgorodi, a moszkvai fejedelemségből áll össze az alapvető moszkvai nagy fejedelemség, a rurikok alatt, és kezdik el igazából meghódítani, és gyarmatosítani, itt látjátok, látszik is már, tehát itt van például területek, és gyarmatosítani ugye itt az ázsiai részt, az észak-ázsiai részt, és háború útján növekedni. Igazából történelmileg amúgy ebből a szempontból hű a játék, meg rengeteg szempontból is amúgy hű a játék, tehát nagyjából amúgy most megy az a terjeszkedése Moszkvának, amiből majd ugye az orosz cárság lesz majd később, ami ahogy haladt a történelembe is. Kedvenc sportom, alapesetben foci és pingpong orientált voltam, de rengeteget tollasoztam például, azt is kosarazni is kosaraztam, de versenyszerűen a pingpongot és a focit űztem. Ice Gaming, szoktál ilyen public game-eket csinálni? Hát jelenleg a public game-ek azok úgy működnek, hogy a Maja Games Clubház működik esténként este 11 után, hogyha előre egyeztetjük, akkor nagyon szívesen játszok, nem minden este, akár munka után is, de így tudok veletek akár játszani, Discordon összebeszélünk, azt akkor mehet a játék, többetekkel már játszottam, szóval na, állj már meg, kösz. Például akik most jelen vannak, akik pont jelen vannak, szerintem pont velük egyikükkel se játszottam. Szeretem a történelmet. Rettentően szeretem, megmondom őszintén, a történelmet. Elgondolkodtam rajta, hogy bölcsészkarra menjek annó az iskola után, de nem arra irányított az élet. Így hát teljesen más irányba indultam el. Victoria 3-at streameltem, eddig most az EU4 jön. A negyedik, most töltötte be a csatorna a 4. hónapot, tehát ugye az 5. hónapba léptünk, amióta jelen vagyunk. Március közepe vége felé kezdtem el streamelni és a csatornát építeni. Mindenféleképpen csak is kizárólag Paradox játékokat fogok a csatornán streamelni. Tomek, szerbusz, szia! Hát úgy sikerült a törököket Bizáncnak mi az már kivernie, hogy a magyarok hűbéresek. Ajánlom figyelmetbe, Tomek, majd a részeket, amik majd ki fognak kerülni, mert most pont igazából a római birodalom visszaállítása lesz a cél. Etetem Bizáncot. Igen, így sikerült. A magyarokkal egy kicsit ráfeküdtem. És akkor haladunk tovább. Így majd a történelembe. És amúgy jó kapcsolatod van az oroszokkal? Nincs jó kapcsolatom, jelenleg nem foglalkozok vele. Köszönöm szépen, Tomek. Na lássuk, kinek nem válaszoltam még? Szerintem mindenkinek.
Nem megyek, majd lehet visszajövök. Én is megyek, mert most már tartok egy születet, mert 1 óra 20 percnél tart a rész, és ugye ez is majd kerül föl YouTube-ra. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Várlak vissza titeket nagyjából egy 10 perc, 1 óra múlva, tartok egy születet, ez a rész lezárul, újra fogom nyitani, kérlek az értesítéseket, amik az esetek többségében ki sem megy TikTokon, ugye, hogyha be vagyunk követve egymásnak, és hát maga az élőjelzést kérlek figyeljétek, és visszatérek akkor a következő résszel. Szusszanjatok egyet, ti is nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, a lájkokat, az érdeklődést, azt, hogy tényleg itt vagytok, és hogy ti is szeretitek ezt a Paradox játékot. Várlak titeket vissza a Maja Games csatornára, mondom nagyságrendek egy 10-15 perc múlva. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!